Sziasztok! Race Driver Grid, azon belül is a Drift. Csúcsforgalom a jelenleg a pályán. Lehet ezt így mondani. Valahogy előre keveredek, és akkor csak egy Subaru van előttünk. Szépen megy a Subaru. Na, elő vagyunk, mindentől jó lesz. Ó, de nem jó lesz. Ötösnek hátulra. Lát. Közben számláló vezető körökben. Tehát ilyen tombók után kapjuk a pontszámot. Félreváltottas. Nézzünk egy visszajátszást. Megint. Én szerintem most egy nem driften fogok menni, hanem valami másik pályát nézek. És megnézzük, egy másik pályát megnézünk. Szerettem régen ezt a játékot is. Most még mindig csak telefonnal tudom felvenni. Van itt mindenféle bajnokság, a Le Mani versenynek az autóival tudunk menni. 24 órás Le Mani verseny, van itt Roncs Derby, ez elég vicces, bár nem olyan szórakoztató, hogy idő után itt van a túrakocsi, BMW Chevrolet, van nyitott.
Nem is tudom, menjünk egy Chevrolet-val. Menjünk egy Chevrolet-val először. Aztán mutatok majd nyitottat is. Egész jól el lehet ezzel szórakozni, valahogy jobban lehet, mint a Dirt 3. Túrakocsiban megyünk most. Tudunk nézelődni jobbra, balra, hátrafele. 6. nyelvázon megyünk jelenleg. 4, 3. Vagy mintha még jobban is lehet jelenteni a Dirtot, véleményem szerint, de megtévedek, bár így aztán más kategória a kettő. De mintha játszható benne az egész szóval. Ennek itt a BMW-k utánunk. 6. 5, 4, 3, 2, nagyfék. Ennek a pályának a neve a futama. Egész jó kis pálya. BMW-vel küzdünk. Elsők vagyunk. Visszaváltunk 3., 4., 5. nyélig lehet menni. Eddig a pontig. Letesszük 4. Aztán itt állunk az állazon, szépen húzzuk rá az évre. Itt a célegyenes lesz 6. 4-kel tudom ezt úgy, bár lehet, hogy 5-tel is menne. Hát ez volt egy kör. És be kell fejezni, nem felmenni a YouTube-ra az a videó. Többiek nem maradtak a francba. Na majd ezen megyünk egy nyitott autóval. Nagyon tetszik ez. Rengeteg pálya van ahhoz képest, szóval lehet válogatni nagyon. Kontrollál a játszó, tehát nem kormányon. Meg kell szokni ezt is, tehát rá lehet érezni, de hát most kormányon sokkal más lesz. Ugye ez egy első kerekes autó. Segít nekünk kanyarba úgymond kihúzni az elejét, nem tudom. Nekem első kerekes autóm volt jobban preferálom, nem tudom, véleményem szerint. Én már szeretek első kerekesre menni, valami hátsó kerekes, addig a pontig szerettem. Hátsó kerekes kocsim sose volt, lehet, hogy az is tetszene. Visszatekerjük, van egy ilyen funkció. Elrontottam a féktávot. Tudom, nem jó éveken megyek, de pártól kell, és akkor rá az ember kezem. Ajaj. Megint kibasztam a szélvélit. Kicsesztük a szélvélit a kocsiból. Oldaladokot minden. Nem sérült úgy a futóműnek semmi. Szerintem ez a 2 kör elég lesz. Minden folytatom majd. 5-kel is megy. Hát igen. Innen folytatjuk meg akkor.